Sziasztok! Itt vagyok a kocsiban, és indulok a Viktóriáért, és még nem tudja, hogy ma forgatni fogunk. De mint láttam, kikerázta magát, úgyhogy jobban ki van kerázva, mint én. Úgyhogy arra gondoltam, hogy lemegyünk, azt tudja, hogy kajcsizni fogunk menni, de alapvetően ezt így az egész évért gondoltam, hogy így menjünk el egyet így közösen ketten valahova, és dumcsizni, meg kajcsizni, meg beszélgessük át így a jövő évet, hogy mik a tervek, de így az egész évért kapja, nem ajándékban, mert ez így hülyeség, hanem csak ilyen köszönet jelent. Na, de akkor kellemeset a hasznossal összekötöm, mert nem lennék én Kelemen Kata, hogyha ezt ne így csinálnám. Szóval arra gondoltam, hogy forgatni is fogunk, és Füredre fogunk menni, egy olyan étterembe, ahol már voltunk a Gáborékkal, de még nem is tudom, most nyílt, nem olyan rég, június közepe talán, és július elején voltunk ott egyet kajcsizni, és nagyon finom volt, ízlett a Gábornak is, meg a Bennek is a kaja, és arra gondoltam, hogy mivel különleges, és itt a környéken csak itt lehet ilyet kapni, szerintem legközelebb vagy Pesten, vagy Szentendrén van ilyen hely, ezért elugrunk a Viktóriával, és felveszünk pár snittet. Ez nem lesz ilyen hosszú dolog, hanem csak ilyen vlog, gyors vlog, na majd mindent vághatok ki ebből, szóval ilyen gyors vlogszerű valami lesz, és na mindegy, induljunk a Viktóriáért. Szóval a hely a halászkert mellett található. A Viki még nem is tudja. Hello. Viktória teljes kikerázásban, ő full fehérben, én meg full feketében. Még az a jó, hogy Viktória, nincsenek sokan. Lehet dumálni sokat, hülyeségeket. Szóval az étlap, igen, felraktam a táskámat az asztalra, nagyon bunkó vagyok. Illik megmutatni az étlapot? Ezek meg idők. Aha, azok drinksek. Én szerintem most olyat fogok enni, hogy where is it? Ez a szuvlaki csirketál. Ilyet ettem ezelőtt, és az brutkó fincsike volt egyébként. Közben rájöttem, nem is azt tettem, hanem én gyrosztát tettem. Mert ez csirkenyás, tudod, ilyen nyárs. Tudod, ilyen nyárs. Ami ott van, nem? Ilyen ez nyárs. Ez. És én ilyen nyárs, azt nem szeretem a nyársat. De nekem azt kell, Jó. amit mondtál. Én ezt a másik fajtát tettem. Nem baj, legalább összehasonlítjuk, kíváncsi vagyok, hogy melyik milyen. Én ilyen szuvlak. Azt mondom, én meg a gyroszosat. És akkor mondom, össze tudjuk hasonlítani. Na mindegy, meg egy ilyen eszem ezek, nézd. Ezzel a ettél már baklavát? Nem, fogalmam sincs. Ezt Na, akkor azt elfelezzük a... Túl fancy ez az étterem. Túl fancy, azt mondja. De nem a pisztáciásat, hanem a sima baklavásat. Diósat, nem vagy allergiás a dióra? Semmire nem. Jó van, én kicsit, de kibírom. Rendeljünk. Szóval megkaptuk a málnás és a málnamentás és az epres bazsalikomos limonádét. Az a bazsalikomos, az az epres. Ezek a málnás, jó. És nem tudtuk, hogy melyik. Ez olyan funny, nem? Mind a kettők ugyanolyan színe. Akarok csinálni, tudod? Jó, értem. Ami mehet a Sikerült. holnapnak. Holnap. Szóval az ilyen nyásas, ez meg ilyen tépett hús is. Mind a kettő génkezelt csirkékből származik. Most a Weiss még, de cuki vagy, köszönöm szépen. Weiss még fotóz egyet, és megpróbálom lerakni a kamerát, valami jó kis szögbe kéne leraknom. Ebben rárakjuk. Úgy a tálcára rárakjuk. Taste test. Utána, amikor ezt mondják a videókba. Szóval akkor... Kosti. Engem az érdekelne, hogy ezt is meg lehet enni. Mert Jó, annyira te csak jó. egy fajtát kaptál mellé. Ja, értem. Ez elvileg ez nem csípős, én ezzel csak ezt tettem hozzá. Olyan meg. Igen, én ezzel csak ezt tettem hozzá. Erre azt mondják a Gábor, ezt megálltad Weiss, hogy szeretnél. Hát annyira nem. Jó. Jó, ne Viktória. Viki. Akarod innen? De jó. Nagyon jó. Na, jó. Vamos, íze van. Szóval az étterem arra híres, hogy ez tipikusan görög. Ez nem török, meg nem kebab, meg nem ilyen izbasz, hanem görög. Jó.
Hallod nekem, vagy be van a fejem néha, vagy nincs. Nagyon jó. Imádom. Tudod, mit nem hoztam? Mikrofont. Jó, Viktória. Finom, mert sós is szeretem, hogy ilyen. Szoktál enni ilyen Nem. apróra vágott csirkét otthon, amikor saját magadnak így becsirkézed? Az ilyen, igen, de az ilyen tépet hús, vagy arra Nem. gondolsz. Zsimán, amikor felkockázod a csirkét. Szoktam ilyen nagyon picire meg felkockázni néha. Inkább én alapból most megmondom neked az őszintét, hogy most bejöttünk volna, és van ilyen választék, hogy én kérjek ilyet. Biztos nem ezt kérem, mert én soha nem ettem ilyet így. Ilyet soha nem kértem még életemben. Én mindig rántott húst kérek rizssel. Én nem mindig Szóval rántott pizza. sajtot kérek. Mivel? Krumplival. Nem, mindig el. Még az lett volna jó, hogy Kezdődik. ASMR videót tartunk. Milyen? ASMR. Tudod, amikor így nagyon hangosan lehet hallani, hogy harapsz. Ja, sem jó. Ez másik. Ójaj, beleesett szerintem a izébe. Ez másik. Csípősbe. Most akkor hallgathatják. Ez tényleg csípős. Igazat a Gábornak. Viszont nekem nagyon tetszik az, és ezért is ez nagyon tetszett, mert akkor voltunk itt, annak közepített, meg krumplit is. Tehát, hogy nem az van, hogy te még akkor kérjed, hogy elnézést kaphatnék még hozzá egy kis pitát, nem tudom, ahol én szoktam menni ilyen törökökbe, kebabosoknál, ott mindig kérni kell. Meg ugye ott nem rizsel szokták adni, vagy én szoktam rizsel kérni. Viktória, szoktál ilyen helyen enni? Nem. Nem? Soha. És én nem is kérek sehol se giroszt, meg ilyen kebabot. Nem. De kebabosnál lettél már? Nem bírom megenni. Nem Azért nem szeretem, bírom. hogy túl zsúfolt a kaja. De ez is zsúfolt. Nem? De most megeszem. Nem mindig finnyáskodok. Attól függ, hol vagyok. Otthon nem enném meg. Otthon eszem mennének, de csirke. Most megenném. De Csirke, saláta. Kilométer. Ott egy mindent. félnyásat, egy hámlegy nyásat, és én valahol írjátok fel, de megettem. Nem látszik, de hisztek el, hogy így képes voltam megenni, és ez most már hetek óta nem sikerült. Figyelj, azért az, hogy megetted, azért az túlzás, de egész jól haladt. Nem. Most az összes krumplit képes voltam megenni, ezelőtt például a 3-4 hittettem vagy a felét. És szerintem most nem volt annyira fűszeres, mint legelső alkalommal, szerintem nekem ez most sokkal jobban ízlett. Neked milyen volt fűszerezésre? Nekem nagyon ízlett, hogy végre egy olyan húst tettem, amiből nem sajnálták a sót. És Annyira sós volt? nekem nagyon ízlett így. Ja. Mindig szarrásózom az összes húst, meg ez is nagyon ízlett. A pita az nagyon finom náluk szerintem. És azt is megettem, a pitát is képes voltam És így megenni. vamos, Hát ezt a mindjárt két hányok. fajta szószt, van egy ilyen szósz, meg van egy ilyen ez nagyon csípős volt, ezt nem ettem meg azt a füstöltet, én a füstölteset nem szeretem, de egyébként meg Viktória meghagyta a... Én nem mertem. Nézzétek. Ja, hagymát nem szoktam megenni. Ezt meg azért a finnyásságomat egy kicsit azért megtartottam. Én megettem a Ebben hagymát. nem mertem megkóstolni. A hagymát meg kell enni, mindig kell lenni hagymát állítólag, mert brutál jó az emésztésre, főleg a fokhagyma, úgyhogy van rágónk. Igen. Megettem, meg a Viktória megnézett a hús, és nem veszi meg a hagymát. Lehet így befókuszált a hagymára. Nem mindegy. Szóval a Viktória nem veszi meg, de a szószból se ettél? Nem ízlett. Pedig az ilyen tetszik is. De én az ilyeneket nem szeretem. Szóval elmegyünk majd még másik fajta kajádába, de most hétfő van, és hétfőn minden kajáda zárva van. Úgyhogy... Jó, ez most soha nem jöttem volna el ilyen helyre magamtól. Ilyen puccosban. Ez puccos? Nem. Hát ez ilyen mezai. Miről beszélsz? ez ilyen meza kaja egyébként, és hát tálcán kapod, meg meg ilyen, hát ilyen, ez ilyen büfé jellegű, csak hát ja,
olyan szempontból menő, hogy ilyen nincs a környéken sehol, és ezért megkérhetik az árát. Meg hát Balatonfüreden vagyunk, szóval, hogy azt nem is mondtam, hogy Balatonfüreden vagyunk-e, nem is tudom, nem mindegy, szóval Balatonfüreden vagyunk, úgyhogy, de nem lakunk itt ezt hogy kell kiejteni? Így elkezdtem izélni, hogy azt hittem, hogy ez valami matri, vagy ilyen tart, vagy valamilyen faj, és akkor ide tudom húzni magamhoz, és elkezdtem is húzni, de nem. Szóval a jihában vagyunk, és ja, de nagyon jó volt egyébként ez is, Viktória már megitta az övét. Egi, nekem beragatom. Na, úgyhogy lehet ilyen vlogokra fogunk így át nyergálni, mert a kaja mindenkinek a legelső az életében szerintem a szex után, nem? Viktória. A kapcsolat a lei szex után a kaja a második, és azt megeszi persze, sosem meg kihalva. Jaj, neki ez kell. Jaj, jó kis falusi lánynak eszkő. Na, úgyhogy ennyi, vigyétek a Vikiéknek, az állataiknak almát, körtét, bármilyen lerohadt gyümölcsöt. A Herent Fórumban kint van, és ott eléritek a Vikit, de a Vikit itt is eléritek, és akkor beszéltek meg vele, hogy... Hozzatok nekem almákat. De nem neki kell, hanem az állatainak, mert akkor a forróság, meg a szárazság, hogy nincs, mert az állataiknak sajnos étel, nem tudnak mit legelni, úgyhogy kellene valami jó kis étel nekik, úgyhogy most ezerrel kajagyűjtés van, ugye? Na jó, elköszönünk, ennyit lettünk volna, ez volt az első ilyenünk, nagyon vicces, sikeredett szerintem. Úgyhogy én nem tudtam róla, hogy ilyet tervez, azt hittem csak ilyen kis... De hogy kikerázta magát, reggel még nem volt hozzá hangulatom, azt amikor küldött egy fotót és láttam, hogy mennyit a keresztbe, mondom, akkor ingyen meghozom hozzá a saját hangulatomat. Ez egy kis csajos, kis baninós, kis ez egy cseverészes, kis ez egy... Hát de az lett, mert végül is ezért kikapcsoltam a kamerát, tehát hogy azért nem az volt, hogy egy órás sessiont itt leforgattunk, meg hát megbeszéltük a dolgokat. Vagy hát nem beszéltünk meg semmit, de azt rohadtul megbeszéltük a semmit. Na jó, puszi nektek! Sziasztok! Bye!